Deme János vagyok, a Malagró Kft-nek a Szabolcs-Szatmár megyei szaktanácsadója. Több mint 13 éve szaktanácsolok és technológiai fejlesztést hajtunk végre a konzervuborka termesztésbe. Itt Újfélton vagyunk konkrétan, szüleimnek a családi birtokán. Itt klasszikus kiskerti körülmények között termeljük a uborkát, paradicsomot, paprikát és egyéb növényeket, csak intenzív módszerekkel. Itt a mellettem levő uborka tábla július 19-i képét láthatjuk. Ha most végignéznénk az állományokat 2017-ben, itt azért láthatnánk, hogy mindenütt kondicionális problémákkal, illetve peronoszpóra fertőzést láthatunk. Itt ebben az állományban azért egyelőre még nincsen nyoma ezen fertőzéseknek. Tudni kell az állományról, hogy mióta itt dolgozunk a cégnél 13 éve csak a valagrós termékeket használjuk, és igyekszünk, illetve igyekszek én is minden technológiai elemet bevonni, amivel hozamokat és jobb eredményeket el lehet érni a konzervuborka termesztésben. Tehát ez a terület egy nagyon gyenge minőségű homoktalaj, tehát igazából egy tartó közeg az uborka számára is, és több mint 10 éve termeljük egy helyen az uborkát, tehát lehet mondani, hogy monokultúrás termesztésben folyik a technológiai színvonal. Ennek megfelelően megvannak ennek a hátulütői, tehát a különböző talajuntsági problémák és kórokozó kártevők fellépése sokkal intenzívebb, és ehhez kell nekünk a technológiát kialakítani. Ennek megfelelően azért mivel homokos területről van szó, tavasszal végezzük el a talajmunkát, itt minden évben kap szerves trágyát, megkapja a Mikoszol PTC-t a bakhátba, 5-10 deka folyóméterenként szulfátos komplex, és minden évben megkapja a mész készítményt is, tehát minden évben mészszel is ki van egészítve a talaj. Tudjuk, hogy a mész a talajszerkezet szempontjából, illetve a talaj pH emelése szempontjából rendkívül fontos. A konzervuborka termesztésnek jelentős környezetében azért 4-es, 5-ös, tehát nagyon savanyú kémhatáson termeljük az uborkát, aminek az uborka nem szereti, és emiatt sokkal gyökér probléma is. Mi magunknak neveljük a palántát is, saját palántanevelőben. Itt a Radifarm, a Master, illetve többször alkalmazott köntözéssel a palántnevelés folyamán. Mi nem klasszikusan a 2 zikleveles korban palántázzuk ki, hanem mi nagyobb termesztőközegben 4-5 leveles palántákat ültetünk ki fátyolfólia alá. Ez május első hetében volt palántázva ez az állomány. A palántázás után egyből ki volt adva a Kendall nem nevezett készítmény. Kendall nemes kezelés után megkapta a starteres kezelés, a Master 14-13-as Radifarmmal kombinálva 2 alkalommal. Onnantól kezdve pedig folyamatosan ment a receptúrának megfelelően a tápanyag utánpótlás. Ez azt jelenti, hogy ez egy főszálas fajta, itt enyhe kálium túlsúlya, illetve kiegyenlített oltattal szoktuk átlagosan kezelni az állományt. Erre a Masternek a 15-30-as, 3x20-as, illetve a 3-11-38 összetétszert szoktuk használni. Lombkezelésbe szoktuk folyamatosan a Kendall, meg a Fall Kendall-téje, és mikor elkezdjük szedni, onnantól kezdve a Benefit PZ MC-krém folyamatosan megy az állományba. Ezzel igyekszünk a növénykondicionát, illetve a folyamatos virágképződést és termésnövekedést maximális szinten tartani. A jó kondíciónak is köszönhető, hogy mióta itt termelünk több mint 10 éve, egy éve volt eddig csak peronoszpóra és baktériumfertőzés, pont tavaly évben, amikor extrém mennyiségű csapadék volt. Ilyen átlagos viszonyok mellett tökéletesen meg lehet oldani a növényvédelmet a jó kondíció segítségével is. A növényvédelem azt jelenti, hogy a megfelelő lémmennyiség és a megfelelő szerválasztás alapvető fontosságú az uborkánál, mind a kórokozók, mind a kártevő esetében is, és a növényvédelem hatékonyságának a fokozás érdekében a Control DNP-t mindig tesszük a permetezőszerhez, mivel ez a víz pH javításával minden szernek a hatékonyságát jelentősen tudja fokozni. És hogy a hozamokat még tovább tudjuk rezgetni ezen a homokos területen, itt azért minden évben a 20 kg körüli termésátlagot el tudjuk érni folyóméterenként. Persze változó méretekben mi nem leadási, mi piacra termeljük az uborkát, friss piacra. Itt a 3-6-tól a 9-12-ig szinte minden méretet szedünk. Ez okozza és sokszor a technológiai nehézséget is, hogy magasabb nitrogénnel kell dolgozni, kicsit több tápanyaggal, mint átlagos szinten. A tápanyagfelvétel javítás érdekében szoktuk használni a Vivát, de most már kb. 4-5 éve az aktív évet használjuk folyamatosan. Ez azt jelenti, hogy hetente 2 alkalommal megy ki a területre a műtrágya kombinációjaként.